Ez a kultúra, látod édesem? Csű, ez nagyon jól néz ki. De jó fejek vagytok, hogy megünnepültek őket. Csű! Jaj, de. Azt a rohadt élet, milyen forgószél van ott. Na, nagyon jó. Azt a kicseszett élet. Csűha, a szektorbezárás jön, Peti. Azt a rohadt élet. És én veszem az egészet szerencsére. Jóva. Vagy a bizonyíték az MLS-nek. Na, úgyis az a kultúrát szólt Balázs Peti. Hűha. Tűzriadó, halljátok? Még a tűzriadó. Vagy riasztó. Megyek. Ez jó műsor volt. Ez tetszett. Tényleg ez nem volt